Na, sziasztok srácok, lányok! Ebbe a videóba bocsánat, hogy ennyire hangos. Na, ebbe a videóba, mint ahogy látjátok, Stumble-Guys-ozni fogunk újra Cookie Nudival. Sziasztok! Igen. Vévezni fogunk. Most nekem az a baj, nincsen emótom, mert most és előre is bocsi, hogy orrhangom van, megfáztam, igen, vagy nem, igen, megfáztam. Kicsit megbetegedtem, és amúgy tök jó. De azért ma mentünk azért Szegedre fürödni, tehát ahhoz képest, hogy én meg vagyok taknyosodva, mi mentünk fürödni. Zakor parkba. Holnap meg megyünk ilyen Halloween-i túrára. Úgyhogy előre is bocsi. Hangom miatt. Cookie... Oh! Gyere, Cookie Nudi! Bejött Kristóf P, meg ez a P3 az. Ez jó kis team. Egyébként meg megvettük ugye a Pest. Igen, amikor azt mondta a Cookie Nudi anyukája, hogy nem fogják megvenni, de teljesen mindegy. Nem biztos. Nem biztos. Nekem is megvan már a PES, már nekem régóta. Igen. Főleg, hogy ő 3000-et vett. Semmi. Vagy felrakhatnám mondjuk töltőre, lehet annyi IQ, hogy felrakok töltőre a telefonon. Ó, mindig jókor megy. Fel is raktam töltőre. Nem nagy dolog. Ne spatulázz. Ja, megbeszéltük, hogy 10 évig még speciál emótozhat, de utána nem. Mit csinál? Vagy úgy speciális emótozhat, hogy nem rúg le senki, meg nem boxol fel senki. Nincs is boxon. Vagy spatuláz fel. Oh my god, oh my... Azt hittem kiesem, mondom akkor. Te egy fogyaték vagy. Ember, hányszor fogok még átbagolni a falon? Itt is átbagolok? Hát azért van már egy határ. Leütöm a palit. A palit, meg a lalit. Meg a pálit. Meg a páleszt. Így te szerencsétlen Kristóf. De most miért nem jön az Na, Na ezért nem veszem ki a rugást. Mert ezt kell csináljam. Mindig. Mert nem lehet tovább jutni enélkül. gratulálok! De, hogyha nem speciál emótozhatok, akkor hogy törjem a De hát izét? speciális emótozhat, csak nem engem. Tudom. Jó. Mostanában nem is szoktam de idézőjelbe. Igen, idézőjelben. Hát idézőjelben, igen, de amúgy mindig speciál emótozik ez a Cookie Nudi. Olyan kis huntyú. Gratulálok. Most is az vagyok. Azt Ég is szép az vagy. vagyok. Kristóf nem klacsol vissza. Az olyan béna játékos. Tessék! Én jó Júj. vagyok. Júj! Mindegy. Jó vagyok még Hunternél. Maradj csendben. Töröm, nyugodjál meg. Mondd a... Laza. Én lazázok, figyeld. Na, ezért sem veszem ki a... Nyugi, nyugszik. Nyugszik! Visszatölt a rugás időbe. Nem úgy, mint a villámlás. A spatula rossz helyen van.
hova tűntél? Kodifák! Te is olyan ember vagy, hogy elrontom, és akkor leugrik egyből. De De én annyira kis úgy... mocsok vagy. Kopasz kis Na várjatok, elmegyek mosdóba, addig irányítsd a csatornát, Kukinodi. Tudjátok mennyi egy meg egy? 20, nagyon jó. Ákos, tudjátok, hogy mennyi a vév rekorda? 5. De szép kis nyuszi, jaj, de szép nyuszi, állítsam be a motort. De szép kis nyuszi, mi a fra? De szép kis nyuszi, mindjárt azzal megyek, de nem érdekel. Jó lesz megbofálva. Remélem, Ákos mindent hallasz. Bocsánat, Junior, mindent hall, mert itt van a kamera előtt. Nézzük, írjátok le, hogy most prankeljem el meg Ákos, vagy ne. Junior némesztelen, vagy ne. Érci, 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 cici. Kicsi kocsi Suzuki, nem kell sokat szárakodni. Ez lesz a kislány. Ez nagy WC-zik, gondolom. Ó, végre nagy WC-ztél? Itt vagyok, nagy vészéztem. Halljátok, olyan rotyogósat fingtam. Ez egész emelet berezgett. Már ilyen hangot adtam ki. Amigo, das Spectrum. Egész doboz zsebkendő. Qualify.
is mondta? Nem mondom el. Micsoda? Nem mondom el. Majd kiderül. Miért van egy csokinak? Miért van egy csokinak? Menta íze. Na és azt meg mondd meg, hogy miért van egy kivinek, törölkbe ettünk kivit, és olyan íze volt, mint egy savanyú csoki. Az. Mi? Ja. Olyan íze volt a kivinek, mint egy savanyú csoki. Aha, Ez Mirka. az az édeskos, édes. Vagy mi az? Édes. Gratulálok. Az félre. De mit csináltok? Én ugrálok. De néznék videót, de nem lehet. Hát a videó közepén... Borotvály trimmely formás. Philips Vabréddel. Hé, ez azt mondja, öreg vagyok. Mert azt mondja... Tényleg ennyire öreg lennék? Hogy már borotvágoznom kell? Hát mennyi idős vagy? 8 éves. Fenéket 9. Nézzék, lapjátok el Ákosnak a kódját. 3, 2, 1. Visszaszámolta és bejött Kristóf P. Meg te is. Kinudi. Előbújtam a szobából, apukámnak papucsába. Ja, biztos. Előbújtam a szobából, apukámnak papucsából, megmutattam én a világot. Bolondnak nem tagadol az asszonyodat, megvanítottad, a legnagyobb fiát. Ja. Felment a pingem. Mindjárt itt a nyár, és Én szép sem tanulok, tanulok. egész Kiborult az összes cukrom, itt hogy zuhadok. Itt vannak a vizsgák, jaj de hiányzott, az idegtől, a sok stressztől folyton szabálok. Nem lesz így pedig, nincsen szabadság. Ha végeztem, látogatom az ambulanciát. Idésen nyaralok, nincsen rá keret. Könyvekre elköltöttem az összes pénzemet. Egy idegroncs vagyok, túl sok a vizsgám. A barátaim nélkül meg elfog a magány. Amúgy tök jó minden, majd lesz valahogy. Azért egy pszichológushoz majd becsekkolok. Mindjárt itt. A nyár, mindjárt itt a karácsony, és én tanulok. Vagy indíts már még be pár baromságot. Oké. Ez egy piránya. Oké. Mindjárt itt a karácsony, és én rohadok. It's even fine, az Bizony, láttam oda!
Szájba baszott Állítsd tükör? le, állítsd le, állítsd le, állítsd le, állítsd le. Ez egy videó. Ez egy videó. Egyébként itt a nyárban is volt csúnya beszéd egyébként. De Hát mindegy. az nem nagy dolog. Rohadok. 50 fokban itt lett róla. Mert az szép, hogy szájba. Az. Hogy tőlem te kimondhatnám. Köszi Krist. Kiest? Kiesett? Figyeljetek, ha első... Kukinudi, ha én elsőre beadom a klácsot, akkor adsz 5000 forintot. Bezenget az egész szoba. De, Istenem. It's my whole life. Hogy hát... Nagyon ritka kutyák, amiket még soha nem láttál. Mi a f... Nagyon ritka kutyák, amiket még soha nem láttál. Elvis Presley kutya. Elvis Presley. 5 literes Coca-Cola kutya. 5 literes Kicsipet Coca-Cola. kutya. Kicsípett kutya. Még csak most keltem fel kutya. Hippi kutya. Hippi kutya. Tehén kutya. Hogy néz ki? Szóltuk. Szemétlen! Mondjuk nem csodálom, hogy Kristóf P. Ütöget, mert én tegnap széjjel vertem a fejét csórónak. És itt tanulok, és itt vagyok, és én vagyok, és tanulok. Itt van egy... és beleszalad! Ó, és megint leütöm, mert én vagyok a legjobb. Vége itt a karácsony, és én tanulok. Szerintem az osztályunkban az ki a legjobb? É, A Stambergeisos Petra az biztos nem. Peter. Kis cigány. Na érdekel. Mi van, hogyha rákeres a csatornámra, és ezt megnézi ezt a videót? Akkor leütöm a francba. Ezt inkább kivágom, ne? Vagy ne vágjam. Nem maradjon belt. Pokémon on. It's my whole life at birth. Kumalala Vista. Excuse. Excuse me? Excuse me. Kristóf. Ó, te szerencs. Kolifa! De mondja, annyira hülyék vagytok. Elcseszett nyuszi utánzat kutya. Elcseszett. Egér kutya. M&M's kutyák. Úgy képzeld el, hogy az Avengers-ben fel van öltözve 4 darab. Most komolyan, jó, engem nem érdekel, én fogom törni. Jó. Hú, de fos. Anya! De anya, videóban! Hú. Szép
székre csinál, oda túlszék. Amiket fingani szoktam, ahhoz képest. Nekem már egyszerűen, hogy komolyan szétesett a székem. Apám meg befosott az ágyba. Ezt nem hallotta senki. Imádom szivatni valakit ilyen. Végre itt a nyár, és én megyek haza. Takarodok játszani a gép alá. Elég. Estelig Este. Kukindúdi Nincs mindig rákeret. felhúzza a vérnyomásom úgy, hogy este nem alszok. Kukinudit inkább kidobnám a 8. emeletről, és azt úgy, ha tudnátok, milyen magason van, akkor meglepődnétetek. Van ilyen szó? Gratulál! De azt se tudod, hogy csináltam mágikusan. Mindjárt itt a nyár, és egy karácsony. Mindegy, hó melyiket akarom, úgyis megpusztulok. Mindjárt itt a nyár, és én tanulok. Dinamitron. Dinafittom. Amúgy Junior Game Master, legyen egy találós kérdés videó majd a nézőknek. Hogy leírják a kommentbe. És mi nem mondjuk meg a választ. Csak a kommentbe. Vagy most csináljuk egyet. Lehet csinálni nekem, már lehet csinálni ilyen kvízt. Jó, Azt tudom. Azt majd megcsinálom, nem tudom mikor majd. Azt úgy ketten kéne, hogy egyet te, egyet én. És Stumburgers kérdések. Igen, Stumburgers kérdések lesznek. Hogy hány speciálunk van például, és nem mondjuk Hát ki ezt el. honnan a francból tudjátok? Hát, párszor. Jó, egyébként, ha visszaemlékeznek a videó, a Stumburgers-os videókra, Inkább nem mondd meg. akkor simán. Nem simán. mondd meg. Simán. Igen, azt fogja rátudni, aki megnézte kb. Az összes videót, bár mondjuk nem kell az összes videót megnézni. Az nem, csak a Stumburgers. Csak a Stumburgers-eset. De azért annak is örülök, hogyha a Roblox-osat is. Igen. Annak is örülök. Hello! To the same time, welcome to the... Ja, azt hittem megnyomtam az Alt F4-et. Egyszer 50 vévnél, osztálytársamnál Alt F4-eltem. Annál a 5 szó köz 5, igen. Nincsen rá keret. Oh. Pokémon! Tütükütüküt. We were virgins in Gyere, volt ez az. A botnak kell megnyernie, ugorjuk le videóra! Ezt tudod lehúzni a ping a francba. Azért még szeretek tanulni, mert Ákos, gyere! Ákos! Hol van bot? Iván, itt vagyok. Jó, átment a falon. Mi az? Fal mellett átment Kristóf. P. Úgy is tudják, hogy Christopher P. Kristóf P. De úgy is tudják, hogy Kristóf lesz egyébként szerintem. Hát valakinek 3 agysejtje van, és az lehet, hogy nem tudja. De annyira hülye... Nincsen rákeret, azért mondom, mert nincsen agysejtem. Folyton leesek, vége a videó. Igen, és a Patrik, a Cookie Nudi a világon. A legrosszabb játékos, nem hatom sem.
Mi ez autó, volt, hogy így, hogy... Én autómosom, hogy így... We were fácsolni. Ákosnak sürgőségi kell. Ezt mondjátok meg, hogy mit keres a szobámba egy 2 méteres ruha. Mi van? Mi van? Blue de sem lesz. Úristen, lögdésed lesz! Olyan profi vagyok benne! Mindjárt leugrok! Várj, figyeljétek! Micsoda trükkplayer! Várjátok, micsoda trükkplayer! Banana! Na, akkor majd most! Azt láttad? Na jó, most nem De fogok nem hiszem, többet hogy nem várni. hagytok békén. Hajde, hogy lögdössed az... Na, figyeljetek, trükkplayer. Player. Hello. Takaríts a bot. Gratulálok. Ja, nem testél ki. Jó, akkor nem olyan annyi IQ-d van, mint egy botnak. Láttátok, micsoda Azért- trükkplay. Hogy képzeljétek el, hogy ezt a skint nagyon ritka, amivel én vagyok. Ezt is inkább offerbe lehet megkapni. Régen gembe, de az is ilyen 1000 gemet lehetett ezért kapni. De én megszereztem most, ahogy az Pesset végigvittem, megszereztem, és ezért Láss okos vagyok. ki. Nem estem ki, miről beszélsz? Én mesterintelligencia vagyok, istelingencia. Intelligencia. Nézd meg! Milyen 3-as? Trió. Felrugom magam. Vegye. Menj fel! Oké! Gratulálok. Meglátjuk. Ezt laggolgatják. Annyi IQ-d van. De láttad, hogy laggoltam? De neked amúgy az annyira utál... De hallod, mindig igen. meg kell várnod Bocsánat, engem. és akkor... Igen, jó kifogás, a pinget felment a... Komolyan. Szakadozva, hogy lehet klatcsolni te? Figyelj, egyszer törökbe, Európán visszaklácsoltam. Amikor úgy laggoltam, mint a Jó. Meg egyszer megöleltem az egyik botot, és így elvittem a fal mellett, én meg kiestem. De a bot az nem esett ki. Megpróbálom megszerezni a lámát. Ez az, megszereztem a lámát! Komolyan? Ahogy kimondta, igen. Vettem, vettem ilyen dobozt, azt mondom. Na, szerezzem meg a lámát. Láma! Annyira egyszerre jöttök be amúgy. Ozi, nem vagyunk buták. Csak én vagyok az, amikor itt jön. Te vagy. Kukinudi, te bolond vagy. Ezt már mindenki tudja. Na, várjátok, ezt most nem tudom bizonyítani, de itt van egy olyan cukorka, amire az van rájön, hogy milk. Milk. Kákánát. Milk. Kákánát milk. Itt a láma, ez az! Itt a láma! Vagyunk te. Új. Lagolok, ezért figyelj, a lagolósok.
profi. Tudod, noob. Beleugrik a lézerbe, pro. Leüti az embert. Hacker. Egyszerre ütöttünk majdnem, csak én egy kicsit hamarabb. Oh my god. Mi a fra? Feldobtam Kris STF-et. Kristófer. Úgy feldobtam, mintha valami ízé lenne. Fegyvergolyót. Úgy feldobtam. Gyereket. Igen, egyébként felnőtt. Ember. De ember. Ez laza. De te hülye. Ez Kris STF. Mi, hogy törjem az egész? Tudod, úgy töröm, hogy közben van egy ekkora giant fúró, és így végig nyírom az egészet. Ennek a mélkes izének olyan íze volt, mint a barackli. De mindig... Erre az van ráírva, hogy M. Yeah. Anyatej? Nem tudod, nem is szopogattál nagyon még anyatejet. Ember, én fel se sírtam. Mi? Nem sírtam fel. Hogy? Úgy, mint az osztálytársunk, Mira. Az csak lehet, hogy nem sírt fel. Ahogy én mindig felsírok, még egyitől is. Annyitól is felsírok, hogyha Kuki... Maradj! Lehet, hogy szólítani az A betűssel? Persze. Akkor Ákos. Jó. Ugye? Lehet úgy szólítani? Persze. Jó, akkor 3000-szer már kimondtam. Mert még amikor Az volt! Vaszkorral játszottam, akkor Én is. csinálok itt, felpattanok a blokkba, így. Felpattantam kétszer így a blokkba, azt kilőttem magam. Ziré. Ó, essék ki, es ki! Ez az! Ki is esett. Tudom, Pukinudi, te trollkodtad? igen. Leütöttem a francba, azt még ki is vittem De a mit pályát. csinálsz? Ez még a évtíz, úgyhogy... Zika 10. Te meg akarod szerezni a karate csorokkot? Aha. Csörok. Azt mondja karate csörok. Hát te úgy mondtad. Nem, karate chop. Amúgy a spatulának se az a neve, hogy spatula slap. Nem csak sima a spatula. Akkor Hát nem. szerintem, hogy ennél lenne ez a videó. Igen. Köszönöm, srácok. Egy utolsó pörgetés még meg lesz. Köszönöm, srácok, hogy itt voltatok. Legyetek jók, sziasztok! Online sportfogadás. Most az első befizetés. Mond még egyszer? Komoly kiköszönés. Nézzük végig. Miután én a Várjál, van még pörgetek. Ez nem is rossz. Én megvárom, amíg olyan wheel jön be, ami 172-nél olcsó. Köszönöm, srácok, hogy játszottatok! Legyetek jó!